Vannak jellegzetes, határozott formájú, karakteres virágaink, de van néhány, ami nagyon finom, lágy, egészen légies virágzattal díszít. Ezek nagyon kiegészítő virágok lehetnek bármiféle készítményben. Egy ilyennel fogunk most megismerni, az asztilbéket nézzük meg. A tolbuga nemzetség, vagyis az asztilbék 14 faja Kelet-Ázsiában és Észak-Amerikában honos. Sokuk kerti dísznövény, mely a csipkeszerű leveleinek és mutatós, bugában álló virágzatuknak köszönhetnek. A virágok természetesen nyár közepétől nyár végéig díszlenek. Rizomáiknak köszönhetően tőosztással is sikeresen szaporíthatóak. Kertészeti dísznövényként és vágott virágként azonban már nem alakfajokat, hanem a sikeres nemesítéseknek köszönhetően hibrid fajtákat alkalmazunk. Az Astilbe Arendsi hibrideket George Arends Németország északi részén élő kertész állította elő az 1900-as évek elején. A különböző tolbugafajok keresztezésével két fő csoportot sikerült kialakítani kerti kiültetésre, valamint szobanövény és vágott virág előállításra. A kerti hibrid, vagyis a kerti tolbuga, más néven csótárvirág, 30-45 cm magas szárain hozza többszörösen szárnyalt, szabálytalanul csipkés, fűrészes szélű, sötétzöld leveleit, melyek önmagukban is díszítő hatásúak. Nem igazán valami egyre mediterránabb jellegű nyári klímánkba, de ahol szűrt fényű árnyékot vagy félárnyékot, kerti tó melletti párás, nedves helyet tudunk biztosítani, ott szépen díszlik. Rendszeresen öntözött talajokban lombozata egész évben vonzó marad. Sötét rózsaszín, piros, esetleg fehér virágait hosszú bugákban, augusztus-szeptember hónapban hozza. Ha a talaját vékony komposzt, majd mulcs réteggel takarjuk, a tápanyagok kívül nedvességet is biztosítunk a növénynek, és segít távol tartani a gyomokat is. Az első, ma is piacon lévő hibridek a Queen Alexander és a Peach Blossom eredetileg szobanövénynek használt növények voltak. Ezért ezeket törpe változatokban nemesítették, amelyek sok virágszárat neveltek. Az új hibrideknek a virágszíne a fehértől a sápatliláig, kárminvörösig, rózsapirosig változik, de már lazac színben is előfordulnak. A csúcsban végződő, légies bugák hol szélesek, hol keskenyek. Később ezekből holland nemesítők néhány említésre méltó magas, hosszú virágszárat fejlesztő változatot alakítottak ki. Azonban csak igen jó tulajdonságok és párás körülmények között fejlődtek mutatósra ezek a növények, vagyis növényházi termesztésbe fogták őket, ezek a mai napig a forgalomban lévő vágott virágfajták. Ezek a fajták 50-120 cm-es szárhosszúságot is képesek kinevelni, és virágasztatásuk időzíthető, vagyis egész évben beszerezhető. Manapság Kelet-Angliában nemesítenek új fajtákat a színskála bővítése érdekében. Vágott virágként a vékony, de erős szárrendszerű típusok a legelterjedtebbek. Felálló hajtásain helyezkednek el az apró virágokból és sok-sok bimbóból álló, hegyes csúcsosodó, légies virágfürtök, melyek leginkább nagyobb tömegben mutatnak, vagy vegyes csokrokban, összeállításokban lazítóként funkcionálhatnak. Nagyon kedvelt mennyasszonyi virág, de mezei jellegű csokroknak is elengedhetetlen alkotó eleme. Kezelését tekintve nagyon fontos, hogy a friss, zsenge virágzati bugát jól fel tudjuk szivatni használata előtt. A száról célszerű minden levelet leszedni, ferdemeszlapra visszavágni és közepes mennyiségű, langyos, kézmeleg vízbe állítani. Ügyeljünk, hogy a virágok kellő szellőségben álljanak egymástól, ne akadjanak egymásba, ehhez használjunk egy szélesebb szájú vázát. Víz nélküli készítményekbe, fejdíszekbe, kitűzőkbe azonban nem ajánlott használni, hamar lankadni kezd, összeesik, szépségét veszti. Lombozata is nagyon mutatós, megfelelő vízellátás mellett tartós, hosszan díszítő, kiegészítő lehet tűzött díszekbe, de hosszabb szárral még csokrokban is.